Mit csinál a szülésznő? Hát, azt látom, ahogy beszélgetek ismerősökkel, hogy nagyon sok mítusz zengi körbe azt, hogy mit csinál egy szülésznő, úgyhogy egy picit szeretnék erről beszélni. Hát az igazság, hogy nagyon sok mindent csinálunk, és most a teljesség igénye nélkül fogok erről beszélni, valószínűleg lesz, amit ki fogok hagyni, de hogy csak nagyjából átlássátok, milyen dolgokat csinálunk mi. A szülésznők nagyjából majdnem teljesen kórházban dolgozunk, különböző osztályokon. Szülőszobán, terhes osztályon, gyerekágyon, nőgyógyászaton, és esetleg ambulancián, ami azt jelenti, hogy járó beteg rendelésen. Szeretném azt előbbre bocsátani, hogy én nőgyógyászaton soha nem dolgoztam, úgyhogy erről nem is nagyon fogok beszélni, de van nagyon sok szülősznő, akik nőgyógyászaton dolgoznak. A gyerekágyon frissen szült anyukákat látunk el, segítjük őket a korai regenerációban, akár császármetszésük volt, akár hüvely szülésük, de itt a munka az megoszlik azért a csecsemős nővérekkel, úgyhogy ott nagyon erősen ezekkel a kolléganőkkel is együtt dolgozunk. A terhes osztályon ott a kismamák valamilyen betegséggel fekszenek, vagy komplikációval, vagy valamilyen magas rizikójú terhességgel, és itt megfigyeljük őket. Ezen a két osztályon nagyjából mondhatni, hogy ápolói munkát végzünk, de nyilván már az, hogy a terhes osztályon ott van egy magzat is az anyukáknak a pocakjában, az már egy kicsit kezd más tészta lenni, mint az ápolói munka. Vért veszünk, obszerválunk, CTG-t készítünk, ami azt jelenti, hogy a babának a szívét monitorizáljuk, visszakeressük a leleteket, viziten veszünk részt, gyógyszerezünk, mobilizálunk, mondjuk mobilizálni az gyerekágyon csináljuk, lelkileg támogatunk, edukáljuk a kismamákat, beszélgetünk velük. A kórházon kívül is tudnak szülésznők dolgozni, de akkor inkább arról van szó, hogy tovább képezték magukat valamilyen irányba, perinatális szaktanácsadók, vagy szoptatási szaktanácsadók, és így tudnak lenni vállalkozók, szülésfelkészítőket tartani, konzultációkat kimenni, lakásra segíteni, illetve nyilván vannak otthon szülésznők is, otthon szülős bábák, de én azért azt mondtam, hogy szülésznők, mert ami nagyon fontos, hogy ugyanaz a végzettségünk van, tehát aki otthon szülésben segítkezik, annak is jelenleg Magyarországon ugyanazt a végzettséget kell, hogy elvégezze, és utána pedig bizonyos engedélyeket kell, hogy beszerezzen a praxisuk, azért, hogy önállóan tudjanak otthon szüléseknél dolgozni. És akkor utána pedig a szülőszobás munkát hagytam a végére, ami nyilván nekem a szívem csücske, meg azért talán lehet mondani, hogy a szakmának az eszenciája. Amikor embereknek mondom, vagy kérdezik, hogy mivel foglalkozok, és akkor mondom, hogy szülésznő vagyok, akkor el szokott kezdődni egy beszélgetés, és az egyik leggyakoribb kérdés, vagy kijelentés az az, hogy jaj, akkor én biztos nagyon szeretek babázni, hogyha szülésznő vagyok. Na, hát ami így van, hogy szeretek babázni, de a realitás az, hogy mi szülésznők nem nagyon babázunk igazából. Tehát, hogyha gondolsz egy szülésznőről, hogy én mit csinálok egész nap, akkor szinte teljesen minimális az, hogy egy kisbaba van a kezembe. A babákkal tényleg inkább a csecsemős nővérek foglalkoznak, és én egy szülésznő, mi az asszonyokkal foglalkozunk, és azt gondolom hogy szeretjük az asszonyokat, a nőket, az nagyon fontos. És remélem, hogy mindenki, aki szülésznő, az szereti a nőket. A másik dolog, amivel szoktam találkozni, ami egy picit vicces, az az, hogy szerintem az emberek úgy képzelik el, hogy mi úgy dolgozunk, mint egy foci meccsen a kapusok, hogy így állunk a kapuba, ami így a nőnek a két lába között van, és egész nap azt csináljuk, hogy elkapunk egy kisbabát, odaadjuk a szülőpárnak, tehát kicsit így megtöröljük a homlokunkat, és akkor így tovább is lépünk, és akkor 1 perc, és jön is a következő kisbaba. De hogy azért ez nem így van. Rengetegszer előfordul az, mondjuk, hogy egy egész műszakomat végig vajúdjuk egy szülőpárral, és aztán lejár a műszakom, és nem is nálam születik meg a kisbaba. Mondjuk egy nagyon durva műszak alatt megszületek esetleg 3-4 kisbaba, de akkor már inkább az van, hogy másik kolléganővel együtt dolgozunk. Tehát, hogy azért tényleg nem az van, hogy mint egy kapus, ilyen 5 percenként elkapunk egy kisbabát. Ebben az a vicces, hogy én kislánykorom óta szülésznő akartam lenni, és még én is ezt gondoltam, hogy ez így működik. Úgyhogy egyszer, amikor még fiatal tini lány voltam, akkor egy ismerős szülésznő az bevitt magával dolgozni egy műszakjára, és akkor teljesen lezsibbadtam, amikor megláttam
a műszermosót, és elmagyarázta ez a hölgy, hogy itt sikálják le a vért a műszerekről, és akkor így kezdett eltűnni a naivitásom, hogy mit is csinál egy szülésznő. És emlékszem is, hogy a főiskolai gyakorlatomnak az első napján én akkor így úgy készültem, hogy na most én ott beállok, mint egy kapus, és akkor elkezdem már ma azonnal elkapni a kisbabákat, és aztán egy szűk 2 év volt, mire az első kisbaba a kezembe született, úgyhogy azért a realitás az eléggé máshogy néz ki. Azt kell tudni, hogy a szülésszobás munka az szinte teljesen egy ilyen UFO terület az egész egészségügyben. Nagyon sokszor látjuk azt, hogy más egészségügyi szakmák, akik nem dolgoznak szülőszobán, tehát nyilván nem műtősök, meg aneszteziológusok, meg ilyen közeli területek, nem is nagyon értenek mindent. Talán a legkülönlegesebb dolog benne az, hogy egy vajudás és egy szülésnek a során egy esetnél egyszerre mi 2 emberért vagyunk felelősek, a kismamáért és a kisbabájáért, aki a hasában van, és egyszerre mind a 2-üket figyeljük, hogy vannak, és nem csak fizikailag, hanem hogy lelkileg hogy mennek ezen az úton. És ezért ez egy nagyon-nagyon komplex munka, hogy folyamatosan mindent szem előtt tartsunk, hogy nehogy valami félrecsúszva, nehogy legyen valami, amit nem veszünk észre, és ezt folyamatosan próbáljuk úgy átadni a szülőpárnak, hogy ezt értsék is, hogy mi történik, és aztán persze történhetnek nagyon akut események, amikor szintén próbáljuk átadni, kommunikálni, hogy mi történik, és természetesen legtöbbször nagyon szép hüvei szülések vannak, amik óriási élmények, amikor mind a kisbaba egészségesen végigmennek ezen az utazáson. Tehát ez egy óriási nagy felelősség, ami szintén igaz, hogy nincs 2 ugyanolyan szülés, ez az egész szülés, ez egy misztérium, erről fogok később is beszélni, amivel mi megtanulunk együtt dolgozni ezzel a misztériummal, sok mindent elengedni, hogy lehet, hogy vannak dolgok, amiket nem értünk, és folyamatosan meglepetésekkel találkozunk. És még amit kell tudni, hogy egy szülésznő az abban szakember, hogy mi az, ami normális, mind egy várandóság alatt, mind egy vajudás egy szülésznő alatt. Nagyon jól ismerjük a határainkat, teljes kompetenciával tudunk dolgozni a normalitásnak a keretein belül, és az a dolgunk, hogy fölismerjük, amikor valami elkezd ebből kilépni, tehát hogyha már valamilyen nem normális dologról beszélünk, tudjuk, hogy mikor kell jelezni az orvosnak, és akkor onnantól természetesen az orvosnak a felelőssége, és onnantól is tudjuk, hogy mit kell csinálni, csak onnantól már máshogy oszlik el a felelősség. Mindemellett nagyon sokszor mi takarítunk, műszert mosunk, pakolunk, ágyakat tolunk, ágyazunk, a számítógéphez is kell érteni, adminisztrálni, természetesen nagyon sokat kommunikálunk, és segítünk akár döntéseket hozni kismamáknak, pároknak. Ez a munka azért nagyon fizikálisan nagyon megterhelő, és tudom, lehet akár egy olyan elképzelés, így klasszikusan, hogy egy bába az a sarokban ül és kötöget, vagy esetleg vizet melegít, és mondja, hogy hozzanak törülközőt, de azért egy kórházi környezet, ez rengeteg munkát igényel, úgyhogy ezzel azért bőven el vagyunk foglalva, és igazából a nőknek óriási hányada azért kórházban szül, úgyhogy nagyon nagy a közös felület, amin együtt találkozunk, de a lényege ennek a szakmának, hogy nőkkel vagyunk, a nők mellett vagyunk, velük beszélgetünk, velük kommunikálunk, és amint mondtam, remélem, hogy szeretjük is a nőket, úgyhogy tényleg a teljesség igénye nélkül ezt csinálja egy szülésznő, és majd még sok apró területről, amiket most itt érintettem, fogok beszélni a további videókban, úgyhogy ha tetszett nektek a videó, akkor tudjátok, hogy mit kell csinálni, és találkozunk a következő alkalommal. Sziasztok!